A csatornámon többször is foglalkoztam már az időutazás kérdésével, és mint tudhatjátok, én személy szerint nagyon, de nagyon rajongok az efféle témák iránt, beszúrom ezeket a videókat ide a sarokba. Volt, hogy már elmondtam a véleményemet, és beszéltem, és elemeztem is az időutazás bizonyítékait, de szó volt már John Titor időgépéről, fényképes bizonyítékairól, de beszéltem már szerintem Sitterwich időgépéről is. Szóval ezen sorozatot folytatva és tovább gördítve ezt az időgépes témát, ma szintén egy ilyen történetet hoztam, ami nem más, mint Mike Markham története. Még mielőtt belekezdenénk, először is leszögezném, hogy ez a videó legalábbis előreláthatólag sokkal rövidebb lesz, mint a nagy átlagban a videóim hossza, hisz korábban megszavaztátok, a többségetek megszavazta, hogy szerintetek a rövidebb videók azok sokkal fogyaszthatóbbak. Ezért is bátorkodtam egy ilyen rövid kis témát bedobni, és a jövőben is követni fogom ezt az elvet. Megpróbálok majd a jövőben is rövidebb témákat hozni, amelyek való igaz, hogy rövidek, viszont érdekesek. Ebben a videóban amatőr szinten ismertetem Mike Markham időutazós rejtének történetét, megpróbálok azokra a kérdésekre választ adni, miszerint ki is az a Mike Markham, mit csinált, miket mondott, és ami talán legfontosabb, hogy hová tűnt, miután feltalált egy időgépet. A képen látható srác, ő Mike Markham. Ő volt az, aki elméletileg feltalált egy időgépet, na de ne siessünk ennyire előre, néhány mondatot azért engedjetek meg Mike-ról. Egy 21 éves srácról beszélünk, és amit fontos kihangsúlyoznom, csak hogy a későbbiekben ne legyen félreértés, hogy 1995-öt írunk. Szóval itt van ez a srác, előtte az élet, viszont úgy érzi, hogy nincs semmije. Az előtte álló élet elég kilátástalan. Nincs semmi pénze, nem tudja fedezni a tanulmányait, a lakhatását, ezért úgy dönt, hogy a kezébe veszi az irányítást. Úgy dönt, hogy ő már pedig meg fogja nyerni a lottót, mert a nyeremény az igenis kihúzná őt a csávából. Azonban nem csak egy szelvényt vesz, és nem csak a matematikát vagy a szerencsét húzza elő a zsebéből, hanem leül az asztal elé, és megtervez egy időgépet. Kicsit szokatlan módszer ez a lottó megnyerésére, legalábbis a történelmet alapul véve nem sok hasonló történet lapozható fel benne. Hát nem mindenki így szeretne meggazdagodni, de nem vagyunk egyformák. Nem mindenkinek lehet meg hozzá kellő tudása, tapasztalata, vagy épp szerencséje. A képen látható Mike már 21 évesen is nagyon otthon mozgott az elektronikában, hisz villamosságot tanult. Ezért sem állt tőle olyan nagyon messze az elektromosság és a vele való kísérletezés. Az egyik ilyen alkalommal Mike a képen látható eszközökkel próbált valami újat létrehozni, és egyszer csak valami furcsát tapasztalt. De még mielőtt rátérnénk az anomáliára, először is engedjetek meg néhány mondatot az alábbi szerkezetről. Én nem vagyok fizikus, és nem vagyok a téma szakértője, ezért sem tudom pontosan is érthetően elmagyarázni a jelenséget, de például ezen a videón is ugyanazt láthatjuk, vagyis valami hasonlót, mint amivel akkoriban Mike is kísérletezett. Ez egy Jákob létra, vagy Jákob lajtorja, ki hogy nevezi. A Jákob létrát már többen is összerakták, és voltak olyanok is, akik csak próbálták összerakni. A neten nagyon sok ilyen videó lelhető fel, és ezek a videók igazából inkább szórakoztatóak, mint érdekesek, mert van, aki sokkal rosszabbul jár. Olvastam, hogy volt, aki már leégette a haját, felgyújtotta a házat, kilőtte az egész lakónegyedben az áramot, szóval a Jákob létra készítésénél elég gyakran előfordulhatnak, és elő is fordulnak ilyen kellemetlenségek. Az ilyen, vagy az ehhez hasonló kísérletekhez valószínűleg Mike-nak is lenne egy-két szava, ugyanis ő is valahogyan így hasonló módszerekkel próbálkozott valami újat alkotni, de ő nem érte be csak a jelenség látványosságával. Ő ennél többet, sokkal többet szeretett volna. Voltak egyéb tervei, és mondjuk ezen a képen Mike egyik ilyen tervét látjuk. Ez a rajz egyenesen Mike tollából származik, és azt mondta, hogy az elképzelései alapján egy időgéphez sokkal nagyobb transformátorokra van szükség. Viszont ezek a nagy transformátorok iszonyatosan drágák. Mike-nak ekkoriban még az albéletére sem futotta, nemhogy nagyobb transformátorokra, ezért úgy dönt, hogy az egyik közeli transformátorállomásról lop el pár darab nagyobb méretű transformátort. Ez meg is történik. Az egyik éjszaka Mike szépen besúrran az állomás az egyik transformátorállomás területére, és egészen pontosan 6 darab nagy teljesítményű transformátort visz haza, amit később fel is használ, és a környéken többször is áramszünetet okoz.
Viszont a többszöri áramszünettel Mike felhívja magára a figyelmet. És valahogy a rendőrség is rájön, hogy Mike volt az, aki ellopta a transformátorokat, ezért pár hónapra rács mögé zárják. Rátérek a lényegre, mert nem szeretnék érektelen mellékágakkal foglalkozni. A lényeg, hogy Mike-ot előbb vagy utóbb kiengedik, több hónap után kiengedik, majd meghívják egy rádióműsorba, hogy mondja el a terveit, mit és miért készít. Egyébként ezt a rádióműsort hallhatjátok egészen halkan a háttérben, és hogyha bárkit érdekel, akkor teljes egészében meghallgathatjátok Mike és Arbel diskurzusát a leírásba található linken. Én megpróbálom a lényeget kiszűrni, és átadni nektek röviden érthető formában. Nos, mint mondtam, Mike az egyik alkalommal valami nagyon furcsát tapasztalt az egyik kísérlete során. Kíváncsiságból bedobott egy csavart a két felfelé álló vezető közé, a Jákob létra közé, és azt tapasztalta, hogy a bedobott csavar csak úgy eltűnt. Amint a csavar áthaladt a vezetők között, hirtelen köddé vált. Mike döbbenve tapasztalta a látottakat, el sem hitte, fogalma sem volt róla, hogy ez hogy történhetett meg. Először azt hitte, hogy biztos csak a csavar égett el és vált füsté. És ekkor jött az anomália. Pár perccel később a csavar a semmiből megjelent az asztalon. Mike ekkor még mindig kérdésekkel feltöltve állt a jelenség előtt, de később rájött, hogy sikerült egy kis időgépet készítenie, ami visszaküldte a csavart az időben. A rádióműsornak hála, Mike-nak még támogatói is akadtak, akik nem csak szavakkal, hanem pénzzel is támogatták a 21 éves időgépépítő terveit. A legutolsó műsorban 1996-ban Mike azt mondta, hogy már sikerült egy sokkal kifinomultabb és sokkal nagyobb időgépet készítenie, amelyen már nem csak egy csavar, hanem már egy ember is átfér, és már csak körülbelül kb. 30 napra van attól, hogy mindennel elkészüljön. És arra a kérdésre pedig, hogy mit vinne magával egy esetleges időutazás esetén, Mike csak azt mondta, hogy a mobiltelefonját. Mike Malcolm ezen interjú után még egy kis ideig tevékenykedett. Felvette az zaklatóinak a telefont, de a nyilvánosságnak már nem nagyon mutatkozott, és végül 1997-ben látták őt utoljára. Azóta sem tudja senki, hogy vajon hová tűnhetett, és pont emiatt hivatkoznak rá úgy, hogy Mike volt az az ember, aki csak úgy eltűnt, miután feltalált egy időgépet. Érdekesség, hogy Mike eltűnése után pár évvel Bell műsorába, ugyanabban a műsorba, ahol ugye a fiatal időgépépítő is interjút adott, szóval betelefonált valaki a műsorba, és azt mondta, hogy nagy valószínűséggel megtalálta az eltűnt Mike-ot. Hisz a rendőrség aktáit böngészve talált egy olyan bejegyzést, hogy a rendőrség 1930-ban, még egyszer kihangsúlyozom, 1930-ban talált egy férfit a kaliforniai tengerpartokon, arca és teste a felismerhetetlenségig volt szétroncsolódva, és ami a legfurcsább, hogy a felismerhetetlen test, vagy inkább testdarabok egy fényes, kisebb méretű fémcsőbe voltak így betömve, összezsúfolva. Ráadásul a betelefonáló még azt is hozzátette, hogy a rendőrség a fémcső és a szétzúzott test mellett még egy ismeretlen eszközt is talált, amelynek leírása rettenetesen hasonlít egy mobiltelefon leírására. Lehetséges, hogy Mike Malcolm a lottó nyereményét hajszolva, de inkább a nyeremény motivációjától feltalált egy időgépet, amely később, vagyis akarom mondani korábban, 1930-ban Mike halálát okozta. Lehetséges az, hogy egy 21 éves srác feltaláljon egy időgépet és visszautazzon vele közel 67 évet. Az eredményt és a végső konklúziót én ebben az esetben is, és mint általában, mindenkire rábízom. Vannak emberek, akik mind a mai napig, és lehet, hogy, sőt biztos, hogy van, aki még ebben a percben is előadásokat tart a témában, és azt állítja, hogy az időutazás az igenis lehetséges. Mert a fizika törvényei szerint igenis képesek lennénk utazni az időben, de ez nekünk, mint egyszerű embereknek jelenleg nem elérhető, és soha nem is lesz elérhető. És bárki, aki ilyen rendszereket, egy időgépet rak össze, otthon, véletlenül, azt előbb vagy utóbb úgy is elnyomják. Mert erre a világ még nincs felkészülve. Végezetül még azért néhány mondatot engedjetek meg kiegészítésként, és lehet, hogy egyesekben most egy kicsit lerombolom majd az eddig felépített sztorit, de hát egye fene. Végül is, hogyha hiteles akarok maradni, akkor ez is hozzátartozik a témához. Nem szeretek egyoldalúan tálalni semmit,
Egy picit utána kerestem Mike Markhamnek, és hát találtam egy Facebook profilt Michael Markham néven. A bemutatkozásában leírja, hogy Ohioból származik, szeret játszani az elektromossággal, és szólítsuk csak őrültnek. Gondoltam, hogy ha már itt vagyok, akkor szétnézek a bejegyzései között is, hogy vajon tényleg az igazi Mike-ról van-e szó. És hát van itt egy a Hawaii tengerpartokon készült kép. Michael úgy látszik, hogy élvezi a Hawaii szigetek homokjai által nyújtott kényelmet. Van itt egy feltehetően frissen készült kép is róla, bár ez a kép is elég réginek tűnik. És van még itt egy poszt is 2016-ból, amelyben Michael pénzt kér. És ahogy csak ő fogalmaz, az őrült időutazási kísérletére. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, és egy picit megtévesztő lehet a kamera szöge, de én látok, sőt abszolút látok hasonlóságot a két személy között. Az arc formája, a szemöldök, az orr, a szemek, a száj, szinte minden stimmel. Még a hosszú haj is megmaradt, csak már nem egyenes, hanem göndör, de szerintem mondhatjuk, hogy a stílus az ugyanaz. Ráadásul, ugye, mint mondtam, Mike 1997-ben tűnt el. Ki lenne az, aki abból szeretne profitot húzni, hogy az eltűnés után 20 évvel csinál egy Facebook fiókot Michael Markham néven, és több éven át folyamatosan tölt fel képeket. Vízesésekről, tűzjátékokról, stb. Ha tényleg nem az igazi Mike-ról van szó, akkor valakinek ebből mi haszna lenne? Ráadásul Michael 2022. március 16-án is megváltoztatta a profilképét egy vízesésre. Szóval ezek alapján úgy néz ki, legalábbis én így gondolom, hogy mégsem jött össze az a váravárt időutazás. Vagy az is lehet, hogy mégis összejött. Lehet, hogy bejött az időgép, és bejöttek a lottószámok is. És a nyereményből Hawaii-ra költözött, vett magának egy házat, és vígan éli az életét egy időgép társaságában. Az egyetlen feladata befognia a száját, és úgy tenni, mintha mi sem történt volna, és folyamatosan pénzt kérni a követőktől és az ismerősöktől, annak érdekében, hogy elhitesse velük, hogy az a várva várt álom, az időutazás álma még mindig nem jött össze. Mert ha ők azt látják, hogy én még 20 év után is pénzt kérek az álmom megvalósítására, akkor biztos nem fognak majd arra gyanakodni, hogy megnyertem a lottót és építettem egy időgépet. Ha kíváncsiak vagytok az én személyes véleményemre, akkor nekem mindez abszolút elképzelhető. És ezt úgy értem, hogyha most bizonyosságot nyerne mindaz, amiről az előbb beszéltem, akkor én egy kicsit sem lepődnék meg. De ahhoz, hogy én azt mondjam, és azt kihúzott vállal kijelentsem, hogy Mike Markham egy időutazó volt, ahhoz nekem sokkal, de sokkal több kell. És hogyha megfigyeljük a sztorit úgy teljes egészében, és hogyha úgy nagyjából mindent elhiszünk, akkor egy valami már most biztos, hogy csak cukormáz volt a sztoriban, mégpedig a fémcsőbe szétzúzott fickó egy mobiltelefonnal. Az is lehet, hogy nagyon sok ilyen külső csoki darab borítja a tortát, és ezért látjuk szépnek, közben pedig lehet, hogy a torta közepét már a kukacok eszik, és én nem azt mondom, hogy Mike még az iskolás évei alatt nem próbálkozott, és nem kísérletezett, mert simán lehet, hogy tényleg a fejébe vette, hogy a jövőből visszautazva igenis megnyeri a lottót, de nagy valószínűséggel ez a nagy fejbevett, megtörhetetlen álom végül a Hawaii-szigeteken tört el, és fulladt bele a vízbe. De bárcsak ne így lenne. És remélem, hogy a nem túl távoli jövőben, valamikor a közeli jövőben valami igaz történettel is tudok majd szolgálni, bár hogyha tudnék, akkor már nem tudnék. Viszont elégedjünk meg szerintem csak ezekkel az apró kis történetmorzsákkal. Jövök majd még hasonló videóval, hasonló témával valamikor a közeljövőben. Nagyon sok ilyen téma van még a tarsolyomban, és így a videó végén nem akartam senkit sem az egyik vagy a másik irányba mozdítani, azért is vagyunk sokszínűek, hogy mindegyikünknek más és más legyen a véleménye. Jöhetnek ezek a vélemények, és jöhetnek megosztó vélemények is odalent a kommentekben. Jöhet valami olyan is, amit én ebben a videóban nem mondtam ki, és nincs más hátra, mint hogy csak megköszönjem a figyelmeteket. További szép estét vagy napot kívánjak mindenkinek, a következő videóban találkozunk, addig is sziasztok!